Igen, Boris? Penge Boris? Tehát Boris, mint a golyóálló Boris? Nem. A ciklon Boris. Tudjátok, az a ciklon Boris, aki 4 nappal, 3 nappal ezelőtt itt járt Európában, és WC-nek nézte, jól teli csurgatta, aztán most folyik le mindenfelé Európa folyóin, döntve szét magával mindent. Szana széjjel mentek Európában a vasutak, az úthálózat, a minden. És lassan-lassan Borisnak a mellékterméke, vizelete, tehát a ciklonból származó víz eléri Magyarországot. Jelenleg Hegyeshalomnál, illetve a Lajtán, Moson-Magyaróvárnál jár a zárhullám, úgyhogy tegnap, ahogy ígértem, Moson-Magyaróvárra látogatunk ma el, és a Lajtát nézzük meg. Hát itt mögöttem egyébként, amit ott láttok folyni, az a Lajta folyó. Friss hír, tegnap este hallottam, illetve ma reggel olvastam, hogy meg is történt, hogy Hegyeshalomnál a szükségtározót megnyitották, elkapargatták a töltésnek a tetejét. Lefejezték az árhullámot, ugyanis a Lajtán tényleg rekord méretű árhullám vonult volna le, ami Moson-Magyaróvárt is veszélyeztette volna, de hát lelövöm a poént, szerintem nem úszik a város, mert ahogy átjöttünk rajta autóval, sehol nem láttam, hogy úszna, bár a folyópartokon, még vízpartokon, a vízparti nyaralók környékén még nem jártunk, de majd, hogyha tudunk, akkor oda is elmegyünk egy kicsit, és ott is körülnézünk, illetve a tegnapi videó kapcsán még egy kis kiigazítás Győr vonatkozásában, hogy valószínűleg köze van ennek a tározónyitásnak is ahhoz, illetve annak is, hogy a Mosoni Dunán véneknél épült műtárgy elég jól remekel, elég jól szuperál, így árvíz idején. Tegnap este módosították a győri előrejelzést, már abszolút nem beszélünk 8 méterről, sőt, éppen hogy csak 7 méterről beszélünk, és a tetőzés az nem holnap lesz, ahogy ezt tegnap mondtam, mert akkor még az előrejelzésekben úgy szerepelt, hanem valamikor hétvégén fog tetőzni, mégpedig ez úgy fog kinézni, hogy holnap leérkezik a zárhullám a Nagy Dunán Győr közelébe, Győr mögött, ugye a Nagy Dunán szépen elvonul, Gönnyű környékén, és akkor utána elkezd a Nagy Duna szépen leapadni, egész addig zárva tartják a véneki műtárgyat, nem engedik, hogy az árhullám visszadúzzassa a Mosoni Dunát, és Győrnél akkor kezdik el majd apasztani a folyót, ugye ami innét föntről a Lajtából, meg mindenféle Mosoni Dunának mindenféle mellékfolyójából érkezik, akkor kezdik majd elapasztani az összegyűlt vízmennyiséget, amikor Győrnél, vagyis hát Győr után, véneknél a Nagy Dunán már levonul az árhullám, és kiegyenlítődik a Mosoni Duna és a Nagy Duna szintje, és amikor ugye elkezd a Nagy Duna a Mosoni Dunához képes leapadni, akkor kinyitják majd a kapukat, és elkezdik kiengedni a Mosoni Dunából az összegyűlt vízmennyiséget. Szóval így Győr gyakorlatilag egy előrejelzések szerint egy méterrel megúszza, egy méterrel alacsonyabban fog a Győrben tetőzni az áradás, mint egyébként a Nagy Dunán. Még egyszer mondom, köszönhető ez a véneki műtárgynak, 30 milliárdba kerül, de hát ezek szerint ez megérte. Na hát akkor most, hogyha már itt vagyunk a Lajtán, ami egyébként szemmel láthatóan rohadt nagy vízmennyiséggel, éppen jelenleg is tetőzés környékén van a Lajta, de abszolút a mederben maradt a víz, de azért megnézzük itt Moson-Magyaróvár előtt a Lajtának az árvízvédelmi rendszerét, egy kicsit körülnézünk, itt utána bemegyünk Moson-Magyaróvárra, ott is körbenézünk, megnézzük, hogy hogyan úszott el a város, vagy hogyan nem, de hát szerintem inkább nem.
Jól végzik a vízügyesek a munkájukat, azt kell, hogy mondjam. Na gyertek, nézzük meg az árvízkaput. Halom, és fordulok, arra fele pedig Moson-Magyaróvár, és ami erre fele lefolyik, Moson-Magyaróváron belefolyik a Mosoni Dunába, az meg mind Győrig megy. Úgyhogy ma itt tetőzik, szépen átfolyik a Mosoni Dunán, és akkor pár nap múlva ugyanezzel a vízzel találkozunk, ezzel a szép sárgával, akkor már nem olyan színe lesz a Mosoni Dunának, mint tegnap olyan szép kristályzöldes, opálzöldes színű, hanem ilyen trutyi sárga. Sok évvel ezelőtt jártam itt ennél a árvízvédelmi műnél, akkor, amikor elkészült, vagy felújították, vagy nem is tudom, mi volt az apropó pontosan. A lényeg az, hogy az egész Mosoni Duna akkor egy ilyen rekonstrukciós folyamat, megkotorták, árvízvédelmi kapukat, ilyen védműveket létesítettek, tehát egy ilyen rekonstrukción esett át az egész Mosoni Duna, és akkor a vízügynek a megbízásából, hogy ellenőrizzük a, vagyis hát, hogy ellenőrizni tudják a kivitelezőknek a munkáját. Egy geodéta csapattal jártam végig az egész Mosoni Dunát, vittem őket egy ilyen felfújhatós gumicsónakkal, és mindenhol mértünk, és akkor ez a lajta zsilip is a mérésnek a célkeresztjébe esett, és akkor itt az alvíz, felvíz oldalon mindenhol méricskéltünk. Hát kár, hogy akkoriból nincsenek videóim, meg nincsenek fényképeim erről a helyről, mert most nem tudom betenni a before after-t, mert így annyira nem látszik, hogy egyébként ez mennyire pici folyó ez a lajta. Tehát ez, amit most láttok, így videón, meg így élőben is nem túl durva, de ez egy gyakorlatilag egy patak. És most jelenleg meg szerintem a 20-szorosa az a vízmennyiség, ami most éppen lefolyik rajta. Azokból ott a távolban, na azokból kellene több, és akkor ilyen típusú jelenségekből lenne valószínűleg kevesebb. Félek én tőle, hogy ahogy ez a sztori itt felgyorsul, amire azokból a távolban forgó-pörgő szerkezetekből kiépítenénk megfelelő mennyiséget, addigra ez itt lent, ami itt folyik, az addigra elmos minket innét erről a kék bolygóról, de ne legyen igazam. Mögöttem a polgárőrség, vigyáznak a vízre, nehogy valaki ellopja. Nem, elég sok a katasztrófa turista, gondolom kijöttek, hogy rendet rakjanak, hogyha valaki rendetlenkedne itt a áradás kapcsán, és akadályozná a vízügyesek munkáját, mint például mi. Nem tudom, jó helyre parkoltam a kocsival. Mindegy, reméljük meg lesz, mire visszaérünk. Volt még otthon egy olyan ötletem, hogy hozunk egy hajót, és akkor azzal talán könnyebben föl tudjuk deríteni itt a móvári részt vízről, mint szárazföldön botorkálni, hogy hol tudjuk megnézni, hogy mit csinál a víz, merre folyik, hova megy. Viszont itt mögöttem jól látható a hídnál, hogy hát egyszer sem férnénk át alatta. Sőt, lehet, hogy nem férnénk át alatta. Na, egy kicsit beljebb sétáltunk a városba, mögöttem még mindig a lajta. Itt is még egészen szépen a medrében folyik. Eddig nem találtam, nem találtunk olyan
jelet, ami arra utalna, hogy itt marha nagy káoszt okozott volna, vagy még egyszer mondom, nagyon jól sikerült ez a gátbontás és ennek a szükségtározónak a megnyitása, és jól sikerült lefejezni az árvíznek a árhullámát. Kicsit beljebb nézünk még a városba, hát ha találunk valami érdekeset. Újabb híd a lajta fölött, innét arrafele, mutatom arra, nyilván amerre folyik, pár száz méterre van a lajtának a torkolata, ott folyik bele a Mosoni Dunába. Megnézzük, hogy ott mit látunk, megpróbáljunk valahogy szárazon oda jutni a torkolathoz. Hát itt is, mint az előbb, annyit látunk, hogy töltésen belül, híd alatt alig van hely, hajóval megint csak necces lett volna. Moson-Magyaróvár úgy néz ki, hogy megúszta. Próbálkozunk szárazról, szárazföld felől a lajta torkolatához hozzáférni, de hát nem olyan egyszerű, mert kicsit beépítették itt a környéket, és gondoskodtak róla, hogy kíváncsi szemek a jól beépített, drága telkeket ne tudják megközelíteni, és hatalmas vaskapukkal zárták el. Megpróbáljuk a másik oldalról. Másik oldal, a lajta túlpartja, nem az, ahol az előbb voltunk, ahol a Beach Club apartmanok voltak, hanem a másik oldal. Itt van az erdő szélén egy út. Itt ki lehetne sétálni a lajta partjáig, csak hát történt egy kis probléma. Mutatom. Az ott mögöttem a Mosoni Duna és a lajta keveréke. Egy kicsit elárasztotta a gyalogutat, úgyhogy sajnos fel kell, hogy adjam a lajta torkolatáról a videózást, ugyanis megközelíthetetlen szárazföldről jelenleg. Azért egy kicsit bejött a városba a víz, de hát azért ennél komolyabb problémákra számítottunk. Megyünk tovább, még megnézzünk pár helyszínt a Mosoni Duna partján, aztán hát ha látunk még érdekes dolgokat, de hát ha Moson-Magyaróváron élnék, azért annyira nem aggódnék. Itt nincs nagy gáz. Na kérem, hát elképesztően kellett keresni, de végre megtaláltuk. Azt figyeld! Homokzsákok! Az árvízvédekezés első vonalában. Jó magasan a tetőzéstől, szóval valószínűleg kárba veszett a befektetett energia, amivel ezeket a homokzsákokat ide telepítették. A fő a biztonság. Na, végre valami, ezt nézzétek! Micsoda árvízi védekezést találtunk végre itt a Mosoni Duna partján. Itt figyelj, itt fordulok, mindjárt mögöttem láthatjátok. Ja, nem, semmi. A mederben a Duna. Jó, egy kicsit magasabban megszokottnál. A csónakokat egy kicsit kijebb kellett húzni. Ehhez legalább 200 katona és 300 vízügyes kellett. Illetve ennek a kikötőnek a bejárata víz alá került. Itt mögöttem. De azon kívül az égvilágon semmi. Úgyhogy ha volt olyan verseny, hogy kinek a városa nyerte meg az árvíz általi elúszást, akkor Moson-Magyaróvárral szembe Győr az már masszívan viszi most is, pedig ott még nem is tetőzik a pálmát, mert hát Győrben azért ennél jóval komolyabb a helyzet. Hát itt gyakorlatilag szar sincsen, mármint ilyen árvizes témában. Szóval kicsit itt a Moson-Magyaróvár körüli helyzet, nek a füstje nagyobb volt, mint a lángja a médiában. Itt marhán azt adták elő, hogy fú, itt aztán micsoda katasztrófa lesz a lajta miatt, meg úristen, hát találtunk 10 homokzsákot a parton eddig, pedig már majdnem körbejártuk az egész város. Nem? Jó, nem? Még egy helyet megnézünk. Itt a tónál a szabad strandot, de gyanítom, hogy ott is ugyanez lesz a helyzet. Na, gyertek oda is velünk!
kémeim jelentették, hogy az itatói szabad strandnál sincsen nagyon sokkal komolyabb helyzet, úgyhogy utólagos elnézésetekkel ezt kihagyjuk, nem mentünk oda-vissza megnézni. Eljöttünk ide Móvár aljára viszont, úgy az aljára, hogy a Győrhöz közelebbi részére, ott, ahol Moson-Magyaróvárt elhagyja, a mögöttünk látható áradó Mosoni Duna. Jó, na, túltolom egy kicsit, tényleg árad, tényleg felgyorsult a sodrása, a színe megszürkült, viszont azért nagyon-nagyon-nagyon nem hagyta el itt Moson-Magyaróváron a medrét, ahogy ti is láthatjátok. Itt ezen a helyszínen is igazából csak annyi érdekességet tudok elmondani, hogy nézzétek csak, beleér a tábla a vízbe. Ott. A behajtani tilos tábla beleér a vízbe, ugyanis ott a behajtani tilos tábla után látható ott, ahol az a kék híd. Megpróbálok valahogy úgy menni, hogy ne ázzak el, és látszódjon is a felvételen. Tehát ott az a kék híd, az a Moson-Magyaróvári duzzasztó, az duzzasztja itt a Mosoni Dunát a Moson-Magyaróváraiaknak, hogy hajózható legyen. Utána van egy lépcső, ott zuhan egy kicsit a víz, és folytatja útját tovább a sziget közfelé. Ha vízitúrázni jöttök, kizárólag kajak, kenu, ilyesmi motorcsónak nem játszik, akkor ott a kötelező haladási iránytábla, itt egy balost kell vennetek, és ott a balos forduló után lesz egy marha izgi vicces hely, egy ilyen kenu csúszda, egy ilyen csúszdába bele lehet konkrétan evezni, és akkor ott le tudtok csúszni ezzel áthidalva a szintkülönbséget, és akkor úgy tudtok tovább menni kenuval a sziget közfele. Na, hát akkor ezzel a kis érdekességgel búcsúzom tőletek mára. Hát nem igazán sikerült itt Moson-Magyaróváron semmi olyan nagy durvaságot és érdekességet fölvenni, mint mondjuk például tegnap Győrben. Vagy tervek szerint holnap Gönnyűn, ugyanis a Nagy Duna holnap tetőzik Gönnyűnél, nagyjából, úgyhogy az a nagy ötletem támad, hogy akkor menjünk oda és kinézzük meg, hogy Gönnyűnél hogy védekeznek, hány homokzsákot építettek föl a parton, illetve hogy mi történik, aztán meglátjuk majd. Szóval, mára ennyi, szevasztok, holnap találkozunk.